estét kívánok! Zengő ABC, az Olvasónevelő Intézet okos oktatófilmje. Bravúros betűtanítás buta gyerekeknek. A betűket úgy könnyű megjegyezni, hogy mondok vele egy mondatot. Jó tanulást és olvasást kívánok! A. Adsz a gyümölcsből, vagy pofáhúglak? Kérdezi a kislány a gyereket. B. Basszus! De büdös ez az állat. Kritizálja a lány a büdös állatot. C. Csákányt hozzak, vagy így is fölállsz? Mozdítja a fickó a makacs pahipát. E. Elhányom magam. Mibe ütem én bele? Töpeng a kislány a barna tótyiba. F. Franc tudja, hogy milyen madár az a másik. Morfondírozik a fán a madár. J. Jánosnak hívnálak, ha fiú lennél. Fenyegeti a mama a kislányát. L. Ló nélkül unalmas ez a kép. Állapítja meg, aki őszinte akar lenni. Ny. Nyasgel. Kiabál a rákcsáló az üldözője rovására. Ó, olyan depressziós vagyok, hogy megrongálom ezt a fát. Morfondírozik a gyerek egykedvűen. Sz. Szégyen a lopás, de hasznos. Élvelnek a kislányok gyümölcslopás közben. V. Végezetül vajon melyikünk döglik meg először? Latolgatják a madarak, bízva a többiekbe. Jó olvasást kívánok! És amit most megoldunk, a hét vitája.